Na, sziasztok, én SuperLex0102 vagyok, és ma egy Skype PvP-t fogok leforgatni, amit nem gyakran csinálok, de most miért ne? Igazából, ugye most a Hubi Gamingen vagyunk, ezen a szerveren nem videóztam olyan túl sokat, szóval azt hiszem kettőt videóztam, Bence, azt ennyi. Azt ja, szóval kezdjünk is bele! Gondoltam, mostanában lesz sok ilyen rövid rész, mivel, ha észrevettétek a csatornámon, csak is ilyen hosszú videók szoktak lenni. Gondoltam, most miért ne is igazából behozottunk valami, hát úgymond rövidebb részeket dolgokról, és nem csak ilyen hosszú videók lesznek, szóval ja, na mindegy, igazából itt takarítok csak így az inventorimba. Nincs valami repairal tábla esetleg valahol, vagy valami? Repairal... Repairal... Sehogy... Jó, hát akkor nincs. Kérték minket, az nem oké, mindegy. Adminok elintézik, jó admin vagyok, de na, ez más. Szóval, kit hubista. Nincs jogom hozzá. Ja, igen, mert adminnek nincsen hozzá jogom. Na, pillanat és ezt elintézem. Na, vissza is jöttünk, kit hubista, nincsen csomag, kit hubista vagy hubio, bocsánatot kérek, na így már is másabb, én általában nem így ezek, szóval nekem nem kell őszintén, ez se kell, mert alapból van olyan kardom, és igazából így ezek kellenek, szóval ja, kicsit elrendezem az inventorim. Na, el is rendeztem. Az a gáz, csak hogy nincsen több sisakom, szóval le kell majd hívnom. Ja, ne tudok még egyet hívni. Oké, kicsit duplázta itt a dolgokat. Na, se baj. Jó, ennyi szett elég lesz, mert úgyis meg fog halni valamiért. Biztos, elfelejtek majd OP-t tenni, vagy valami. De ezt előre már meg fogom mondani, ez biztos. Általában mindig ez van velem. Na mindegy, menjünk valahova ki. Na bátyám, gyertek csak ide, bátya. Meg kéne tanulnom PvP-zni, utána Skype PvP-znem, és akkor úgy már minden jó lenne. Attól függ, nem PvP-zek olyan rosszul, mint például ez a gyerek. Ez nem is tudja, hogy hova nézzen. Szép ott. Na, na, az a gyerek az mi a fakot csinálna mindegy. Szóval, ja, gyermekem, hova mész te? Na, oda. Gratulálok, kaptál 100, mindegy, 1000 dollárt, mert megölted Bence HD 2000-et. Juhú! Örülök. Igen, nincsen íjam. De ilyenkor pont jó lett volna az íj, na mindegy. Bátya, te mit csinálsz ott fent? Bátya? Öj. Na, szia bátya! Nem baj, ha így egy kicsit lelöklek így nagyba. Nem úgy akarok lelökni. Na így. Ja, hogy tudja, hogy kell. Na bátya. Így te. Úgy kellett. Nem így. De honnan tudod hány HP-n van? Amikor kell. Ja, hát gondolom. De bátya, ne esélj mellé. Nem hagyom. Bazd meg. Szép volt. Na várjál, keresek valaki mást. Nézzük. De egyáltalán mindenki jön egy olyan ki PvP-zni, aki csak direkt leesik. Na mindegy. Nem, nincs szövi bátya, nincs. Te meghalsz, viszont meghalsz itt nagyba, jó? Te viszont itt nagyba meg. Mennyi HP-d van neked? Ez sima aranyalmába táplál. Jó. Szép út. Más nem tudok erre mondani. Meghal? Ma még? Úgy. Most te halsz meg, bátya. Ha beettem a... vagy beittem a dolgokat. Veme? Vagy teme? Vagy nem tudom, hogy hívnak téged. Nem látok itt semmit. Mennyi minden? Több. Na miért menekülsz, bátya? Ne meneküljél, mert így is úgy is megtalálok. És ezeket kiirádom, akik elkezdenek íjazni. Most azt hiszik, hogy ez leviszik a HP-mat, vagy mi?
Na, de nem szedem a hátrakardot, mert ilyenkor lehet sorozni a gyereket nagyjal, látjátok? Bátya, azt jelenti, nekem nincs ennyi, de pörlöm. Ha ezt jól elbasztad, rám dobta az endöpört, lol. Hogy ilyenkor lekopik a gyerek, hogy ilyenkor nem veszi észre, vagy hogy mi ez? Itt egy nagy JT gyerek, gondolom van, nem tudom, 5000 feliratkozója, nem tudom, itt a Hubi. Az a baj, hogy a Hubi Gaming soha nem tudta, hogy hány feliratkozónál osztogatnak úgymond izéket. Ott van, és gyerek lesétálban. Ez a Hubi Gaming igazából, szóval így mit nem mondjak. Gyerek lesétálnak azért, hogy most, jaj, ilyen biok pvp-nyi, akkor most, jó, szép volt, na, ja, hogy te most nem vagy, oké, akkor nem vagy te megtámadtál, bátya. Letámadtál, tudod ez nálam mit jelent? Úgyhogy meghalsz. Aj, de menő vagy, te hallod. Tudnál még pvp-zni, nem az én szintemen, hanem a nem is tudom milyen szintén, amúgy azt se tudom, hogy mit pofázok már tényleg. Nem laggol a gyerek amúgy. Szerverlag az biztos, hogy nem, mert akkor én is laggolnék és érezném. Bátya? Megüthetlek? Köszi. Te mit csinálsz? Igen, ilyenkor lekoptam és ilyenkor kurva nem megy a HP-m és szetcsere lesz, bátyáim. Komolyan ki a lökésre mész, bátya? Úristen, anyám. Anyám, de, hú, te hallod, te nagyon szégyen vagy, tudod, az a baj, hogy videóban leszégyeníted magad, amikor te is videózod, és akkor így nagyon nagy JT gyerek vagy, tudod. De így mégse vagy, amúgy hirtelen elkezdett ütni, csak nem bekapcsolta rám. Na, most már nem. Jó, egy helybe álltam, igaz, nem keringöztem. Bátya? Tudom, hogy így meg úgy pró vagy, de nem, te itt nem vagy pró. Mi? Ez a gyerek? Csak én érzem, hogy elkezd egyszer showzni, aztán nem. Szerintem klikhekkes amúgy. Általában ilyenkor, ha keringőben nem tud megütni, viszont meg tudom egyfolytában showzni. Például most fogom. Szép volt gyermekem! Lekoptál, bátya. Nincs szetted? Látom, nincs szetted. Ez a gyerek nagyon kilökésre megy. Na, gyere ide! Na. Jó, besorozzuk a gyereket. Bátya? Az a baj, hogy már annyit beléjütöttem szegény gyerekbe, hogy már szerintem meg fog hamarosan halni, úgyhogy elkop meg minden, és akkor így, ja. Én is elkoptam egyszer már, de én fél szetnél kezdtem úgymond, szóval, ja. Plusz nekem három szettem van, szóval az nekem annyi a paráznom elkapáson, úgymond. Bátya, nem tudom, hogy te mit csinál, de nem tudom, te mit használsz, hogy így párszor tudsz ütni, párszor nem, de te nagyon-nagyon-nagyon gyanús vagy. De így őszintén, hogy így párszor vagy rámolnolod, vagy nem tudom például mit ilyenkor, ilyenkor kilagrálva egyfolyta azt sorozna, de nem. És ilyenkor amúgy tök jó be tudna rekteni, mint például én ilyenkor őt, amikor OP teszik, de ő csak így 5-2-t, mert nem tud pvp-zni szegény, tudod. Bátya, bátya, bátya. Tudom, mi a fuckért fludolsz? Hát fludoljál már. Bátya? Milyenkor meg miért sor... Na, nem tudok beszélni közben, na. Sorzol, vagy nem is tudom, hogy hogy kell már beszélni, bakker. Na mindegy, Igen. Mit akarsz? Mit akarsz? Megint eltört a helmetem, észrevetted, látom. Na. Adja neki, úgy. Amikor ugrok egyet, azt se tudja, hogy hol vagyok amúgy, vagy nem is tudom, de hogy így. Vagy annyira laggol a gyerek, hogy így. Nézzek, miért észreveszi, hogy szettet cserélek, ahogy láttátok előbb is. Bátya, nem tudom, te hogy nem kopsz el, vagy nem tudom, de te mit csinálsz, de hogy így... Nekem gyanús vagy. Áj, bátya. Jaj, bátya, nem akarod te, hogy itt játszál, nem akarod. Te nagyon-nagyon-nagyon-nagyon érzed magad.
És akkor már kidőkés vagy, megint kidőkés, megint a hülye kidőkés. Ezért szeretem valamennyi jobban a kis pp-t, mert nincsen kidőkés, ennyi. Na bátya, ennyi volt. Jó voltál, meg minden, tudom, azt hiszed, hogy pro voltál, de nem voltál. Szóval így rip. Háj, vezet. Hát ilyen elfáradt egy kicsit a kezem, mert én nem vagyok annyira hozzászokva a pp-hez, mint például Bence. De ja, mindegy, szerintem hát veled biztos, hogy nem fogok pp-zni, mert alapból csak le fogsz engem venni. Szóval szerintem még keresek egy ember kit, akivel pp-zek, az csöcső. Szóval mindjárt visszajövök. Na, vissza is jöttünk, itt van, úgy látszik, kettő ember, szóval beszállunk a pp-be. Ó, kólakrap, testé leelőbb, láttam. Ó, hogy mekkora testé, nagyon jó volt élvezni, látni, de tényleg, szóval így, Kula Craft, ezek a profi nevek, mindig is szerettem őket. Még kell amúgy tüskéket rakni arra, hülye melvértre, vagy nem is a melvértem van, de annyira-annyira basztató. Szóval csak egyfajta, megütöd az sebzőt. Szóval egy tök idegesítő meg minden. Komolyan egy ilyen döpölt. Figyelj, én is. Ó, azta, milyen nagy trükk volt, láttátok? Én láttam. Ja. De milyen szetted van? Én lehívok mindjárt olyan kitet, mert nekem tetszik. Nem lehet így pvp-zni amúgy tüskékkel. Ja, olyan basztató, hogy te is sebződsz közben. Ja, nagyon basztató. Te gyerek, nem tudom melyik kitet hívtad le, vagy nem tudom, hogy mit használtad, de ilyenkor duplán kopok, mi? És így se tud pvp-zni. És milyen rámonolja, figyeljétek. Azt hittem ő írja azt, az a hack. Na várjál bátyja, kicsikén megnézem az inventory-t, ha nem bánom. Bánod. Kula Craft. Anyám! Ez saját szett, vagy ez mi a fakkom ez? What? Melyik kitben van ilyen dolg? Hát én nem is elvesz a szervet, szóval ez jó tudnia. Bátyja. Bátyja, te most ott mit csinálsz? Tudom, hogy te... Jó, figyelj, kidolkodását fog játszani, fogadjunk. Hát ez nem mert neked. Szia bátya, jaj bátya. Figyelj, én is megyek. Yay! Ez jó volt, ez jó volt. Persze, pan. Ez jó volt, ez be kell valami gyerekek, ez jó volt. Tök jó volt. Kap be, egy béve, szép volt. Na látja, keresünk még valakit. Na itt is látunk, lerepülsz. Akkor ez tök vicces, ez jó. Ó, bátya! Nem, te nem hackkelsz, te nem, csak ugrálva mész és össze-vissza fogogsz, na jó. Dragon King, faszom tudja hány óra szoktak, nálam így ez az alap, kill, aura. Na ide gyerekek, benne lehetett egy videóban. Nem, te nem megemelkedsz, legalább 6 szetted van, ahogy látom, és mindenkit koptad, szóval, hogy így... Veled talán megyek, na. Na bátya. Átja. Azt a geci, de fáj a szemem, bazen, valami belement, és így áfakom. Nem jó, miért pont pp közben? Nem jó, mindjárt visszajövök. Na, vissza is jöttem, most már jobban a szemem. Valami nem belement, nem tudom, hogy mi, fakom tudja. Na, várjál. Kula Craft, bátya, te most így ne bántsál-e? Én most inkább keresek valaki más, mert az a baj veled, hogy így tök jó, hogy 6 szetted van, még nem is tudom mennyi. Na Master, nem is tudom milyen a Master, meg azt hiszem az játékpénzes, nem tudom. Mi a neved? 60, 6, 5, 4 fully? Vagy full? Miért ütsz OP valami? Miért próbálsz ütni? Ah, és ilyenkor már nem tudnak PvP-zni, mert kionolják, mert látják, hogy ott az admin tegem ott van. Persze, de nem szövizek, ilyenkor csak lekoptatod magad, azt jel várom, úgy, szép. Szép volt. Bátya, jobb, elmegyek. Nem olyan tüskés, szagos a szetted, minden jó, szóval ne redd megyek, bátya, na ennyi innen. Na, azt mondja, hogy
megverlek, jó? Így megtanítanak így, így kesztyűbe dudálni. Nem tudom igazából, hogy miért használják ezt a mondást, de ja. Bátya, egyetlen te tudod, hogy én hol vagyok, vagy így elszédültél, vagy így nem is tudom, átállítom a egémet, hogy gyorsabb legyen, na így már jó. Na így már könnyebb lesz, mi az, keringőzni. Szóval, ja, na, bátya, csak nem elszédültél. De ne lökjél már, atya úristen, szép volt, most ennek sok értelme volt, ugye így itt vagyok életben minden, vagy csak visszasétálok oda. Enne, ha tudnám egyáltalán, hogy hol volt az a hely, azt hiszem erre volt. Na ide, amúgy ennek sok értelme volt. Na mindegy, szerintem mennyi lett volna ez a videó, mert már egyfolytában lelöknek, meg mindennek így túl sok értelme nincsen. Na várjál, F3, F5 PP-zés. Na, így, de szar vagyok. Na, jó, mindegy, ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, és majd találkozunk a New 10. részben a Sky PvP sorozat. Van, igen, na, sziasztok! Ez nem tudom mi volt.